egyébként. De tényleg ez lesz az utolsó, srácok. Nyomunk most egy utolsót, és utána pihenünk. Bokri 6167, szia, szia. It's the address in the report. Hudli szerint is mehet még. Hát ő az utolsó feliratkozó. Akkor megy. Természetesen, hogyha még 40-en feliratkoztok ma, akkor tovább is nyomhatom. Jaj, nagyon jó. Bevegyünk az Eden klubba, a kiózanodott Henkel. Henk Módi? Megyek előre, haver, mert te egy kicsit már be vagy mattulva. Konkrétan be vagy szórakozva, barátom. Nézzünk meg egy ilyet. Ez egy droid. Hello, szia. Connor. Oszt... The fuck are you doing? Mennyi? Coming, lieutenant. Jó, csak körbenéztem. Hello, az mennyi amúgy? Hajazással mennyi? És csak hajazás? Szavasz, fiú. Hey, Hank. Hey, man, how's it going? That room there. Oh, by the way, Gavin's in there too. Oh, great. Dead body and an asshole, just what I needed. Nah. Lieutenant Anderson and his plastic pet. The fuck are you two doing here? We've been assigned all cases involving androids. Oh, yeah? Like wasting time. There's some pervert who, got more action than he could handle. We'll have a look anyway, if you don't mind. Come on, let's go. It's, starting to stink of booze in here. Runaves, yes, yeah. Night, Lieutenant. Bárhogy is kell kimondani a nevedet. Megvizsgáljuk az áldozatot. Na, de melyiket? Nézzük meg őt. Mi van veled, jányom? Hát, egy kicsit. Oh, hey! Oh, Connor, you're so disgusting. I think I'm gonna puke again. Kék vér. Sorozatszám, mindent tudunk ezekről a cuccokról már. Nézzük meg a balfaszt. Cm volt és 87 kiló. Na, erre még visszatérünk. Ez meg van folytva. Szív megállás. Na. Hát kérem szépen, a droid nem vette jól néven el. Igen, és akkor mi van most? Eddig jutottunk. Az áldozatot. Megfojtották, gondolom. Hát ezt így befejeztük, ezt a rekonstrukciót. He didn't die of a heart attack. De... He was strangled.
Petiként te csak örülné, hogyha így működne a... az igazságügyi orvos szakértők. Szakértőség. We're missing something here. Think you can read the android's memory? Maybe you can see what happened. De hát ezek robotok, Peti. Ezek sokkal többet tudnak. Think you can do it? It's badly damaged. If I can, it'll only be for a minute, maybe less. I just hope it's long enough to learn something. Hát erre akartam utalni, Peti, hogy akkor neked nem lenne munkád, hogyha ez így működne. Everything is all right. Is he dead? Did you kill him? No. No, it wasn't me. Nem sok van már hátra, csajnak. Tell me what happened. He started hitting me. Again. And again. I begged him to stop, but he wouldn't. What else do you remember? Hurry, we don't have much time. I don't know. I can't remember. Who killed that man if it wasn't you? I don't know. I wasn't shut down. I didn't see anything. Were you alone in the room? Was there anyone else with you? He wanted to play with two girls. That's what he said. There was two of us. What model was the other android? Did it look like you? Elszivárgott a cucc. Eddig tartott. 90-26, szia. Köszönöm a követést. No. It couldn't go outside dressed like that unnoticed. It might still be here. Think you could find a deviant among all the other androids in this place? Fun fact, a Connort alakító színész szintén streamer is. A felesége a droid csaj, amelyikre felkapcsolódik most. Igen? Wow! Ez jó. A pedagógus, szia-szia! Örülök, hogy itt vagy velem. Pedig én, mi a bajod? Hát most a tévében vagyunk igazából. Tehát ez egy high concept játék. Nekem ezzel nincsen bajom. Mivel ezek a cuccok egyre realisztikusabb, azt hiszi a nép, hogy az így működik. Hát persze, hogy nem, persze tudjuk, hogy nem így működik. Nyilván. A pedagógus, szia-szia, Bruti, hello-hello, na menjünk tovább. Tudom, hogy neked ez a veszőparipád. Ja, a bírók és az ügyészek is, az már viszont kurva nagy baj. Kis hajó, az kurva nagy baj, ha már így gondolják. Gondolom, amikor elmenek hozzád, Peti, és akkor mondják, hát akkor nem tudja megállapítani, mi volt? Hát ezt így nem tudjuk. De hát miért nem küldenek rá egy droidot, aki megnyom három gombot és mindent tud? Hát meg ott vannak azok a nagyon furcsa kütyük, ami belerakja egy ilyen centrifugába, meg egy különleges számítógép, ami kinagyítja borzasztó nagyra, és akkor megmondja. Gondolom, ilyeneket hisznek konkrétan? Hidd el, ezek a szarok irreális elvárásokat támasztanak. Hát az nagyon butának kell ám lenni egy bírónak, vagy egy ügyésznek, hogy ezt így gondolja, hogy ez így működhet. De elhiszem neked, hát... Igen, akkor nem a játékszer, hanem az emberek birkák. Hát abszolút, abszolút, Bibi. No way. Look,
appreciate about Eden Club? Discretion. You can come and go without a trace. Sure, sure. Yeah, business is booming, right? Yeah. Can't complain. The thing about androids is they're up for whatever you want. You won't get any diseases, and they won't tell anyone. So why not go wild? Yeah, the more I learn about people, the more I love my dog. That club manager's a pain in the ass. Yeah. Chewed my ear off for half an hour, so don't revoke his license. So what happened here? Not sure yet. You think there was another android in the room? Another android? Yeah. Well, that's what Connor says. Hey, I have a terrible fucking headache. Do you have any painkillers? Excuse me, Lieutenant. Can you come here a second? Found something? Maybe. Can you rent this, Tracy? For fuck's sake, Connor, we got better things to do. Please, Lieutenant. Just trust me. Hello? A 30-minute session costs $29.99. Please confirm your purchase. Vedd meg a ribit. This is not gonna look good on my expense. $30. Nem sok. Delighted to meet you. Follow me. I'll take you to your room. Okay, now what? Itt volt az emberünk. Aha. Kijött a csaj. Kékhajú Tracy beállt felé tart. Oké. Jó, ennyit láttunk meg belőle. It saw something. What are you talking about? Saw what? The deviant leave the room. A blue-haired Tracy. Club policy is to wipe the android's memory every 2 hours. We only have a few minutes if we want to find another witness. What am I supposed to do with this one? Tell you changed. Let's try this one. This better be worth it. Visszafordult a klubba. Sokban lesz így a... It saw the blue-haired Tracy. I know which... Wait, Hank barátunknak. There are androids everywhere. How are you gonna tell which one saw the Tracy with blue hair? I know which direction. Vörös szoba. Remek. Szerintem ez látott mindent, ugye? Ennek
mindent kellett volna látnia. Basszus. Jaj. Ez nem jött össze. No. I lost its track again. Akkor nézzük ezt. Hát nem igaz, hogy senki nem látott itt senkit. Hú, de sokba lesz ez Hanknek. Nézzük meg ezt a jó embert. Na, ezt legalább nő méricskéri, érted? Az is valami. Ez se lát semmit. Ott van. Na basszus. Kék szoba felé ment. Gyere Hank, gyere még kell a pénzed. Ho-ho, gyere Hank, gyere barátom. Ezt gyorsan megnézzük. Ez se látott semmit. Elbukunk. Nothing. Blue-haired Tracy didn't come this way. Aha. Elrejtőzött egy szobában. Ez a szoba volt, az igaz? Hát a sokba volt Hanknek ez a kis mulatság. És még nincs is kész. Elhagyta a szobát, melyik láthatta vajon? Innen látszik? Merre mehetett? Na nézzük meg ezt. Ez rohadtul nem volt ott. You didn't see anything. I made a mistake somewhere. Szemezeti ajtón keresztül menekült. Remek. I know where it went. Follow me. Oh, fucking A. This is crazy. Oké,
Közben nem figyeltem rátok egy picit. I'll take it from here. De majd mindjárt megállunk. És akkor átolvasom, hogy miket írtátok. Nem baj az, nem késtünk el. Ez a vér. Keressük a vérnyomokat. De itt volt két kajú, nem? Köztük van, de ez nem az. Jó. Look at them. They get used till they break, and then they get tossed out. Era 9. Na, ezt már láttuk. Engedj már, Hank. Menj már innét. Nem tudok elmenni innét, amíg itt dög lesz. A fene a dagadt testét. People are fucking insane. They don't want relationships anymore. Everybody just gets an android. They cook what you want, they screw when you want. You don't have to worry about how they feel. Next thing you know, we're gonna be extinct because everybody would rather buy a piece of plastic than to love another human being. Beats me. Na, mit nem veszek észre? Q. Ott is van egy kék hajú. Nincs más nyomán, csak ez a könyv van. Az első haltatlanok köztünk járnak. Szerintem minden nyomot végigvettünk. Hello! Oh, dang! Don't move! Ajaj, itt több baj is. Megverik. Ez miért ilyen erős ez a csaj? Getting away!
Hú, de csúnya munka. Gyerekek! Olyan gyorsan lőjem le. Egy pillanat rá, jel meg kislány. Nem kellett volna rám támadni, hülye gyerekek. Hideg állapotban voltam. Bocsánat. When that man killed that Tracy, I knew I was next. I was so scared. I begged him to stop, but he wouldn't. So I put my hands around his throat and I squeezed until he stopped moving. Yes, I killed him. But I was just defending myself. I wanted to live. I wanted to get back to the one I love. Forget about the humans, the smell of their sweat and their dirty words. But you've taken her away from me. I love her. I loved her. Na kérem. Hát... És ha nem lövök, akkor meg nagyon vernek, vagy mi van? Nem úgy néztek ki, mint akik úgy nagyon itt akarnak hagyni, és... Jó, mondjuk menekültek. De mint akik életbe akarnak hagyni, így akartam mondani. Takarítást kérünk az udvarra. Vink, te is egy állat vagy, bazd meg. Semmi nem való nektek hallani. Na, nézzük. Húristen, de elszaladt közben a cset. Nem is tudom már hol. Hol járunk. Igen, itt rengeteget. Hát így gyerekek, nem fogom elolvasni most itt. Mert rengeteget írtatok. Há igen, Frankie papa, ez itt, hogy miért támad rám? Tehát, hogyha nem támad rám, akkor nem lenne lelőve. Nem akartam egyébként lelőni, csak a másikat nem értettem, a másik parancs, hogy mi lehetett volna. Hogy elengedni? Vagy mi volt a másik parancs? Nézzük meg, mit tarhátam, köszönöm neked. Bajtársam, sam. Kezeket fel, nagyon szépen köszönöm az $5 donétet. Igazán aranyos vagy. Havi persely pénz. Miguel Gajala, és bekövetett, úgyhogy örülök, hogy ő pedig itt van. Megyek, sírok egyet, hol-hol. Hát azért ennyire nem súlyos a helyzet, szerintem. De azért szomorú volt. Most be kéne fejeznünk ezt a játékot, most pedig. De még lehet, hogy van egy kicsi időm. Nagyon szépen köszönöm, kezeket felnek. De te voltál. Kezeket fel, látom. Izgalmas ez mind a három.
sztori. Érdekes. Úti cél, kérdezzük már meg, hogy hova megyünk. These people we're going to see. How do you know about them? Overheard androids Lako captured. They said they were humans helping androids across the border. What if it was a lie? Or just another trap? All I know is those androids believed it. Until Zlatko killed them. Hungernén azt mondja, Warzone-ban nem zavar, ha ülök, de itt nem lőttem volna. Az van, hogy ez a hirtelen felindulás. Tehát benne voltam itt a játékban, folyamatosan ki akartak nyírni, ütöttek, vágtak, és automatikus önvédelemnek tűnt ez így nekem. Lehet, hogy csak így utólag magyarázat. Illetve mondom, konkrétan nem értettem, hogy mi a másik opció. I wouldn't want Alice out walking in this cold. I saw it once in the garage. I don't know exactly. Nem attól féltem, hogy ki fog ilyen, csak úgy gondoltam, megállítom. Meg nem tudtam egyébként, hogy most meghal-e vagy nem, azért, hogy lelövöd. De azért sejtettem, hogy nem lesz jó vége. Is it much farther? We should arrive in an hour or so. Ez is olyan ismerős nekem, ez a fickó. Ó, deaktiválták a kocsit. This doesn't look good. Sanyi, nagyon szépen köszönöm az 50 csírt. Köszönöm mindenkinek, aki csírelt és támogat a feliratkozással, illetve csírekkel, és természetesen donéttel is. Amúgy Bruti, ha ilyen van, nyugodtan állíts meg, és megjavítjuk, hogy mi lenne a jó döntés. A haver is ezt csinálta ma. Jaj, basszus, tényleg, hogy ez itt nem halad tovább, tehát meg tudom állítani. Nagyon jó gyerekek. Legközelebb ilyen lesz. Látod, ez eszembe sem jutott. Zug, ez egy jó ötlet. Ebben az autóban lakni is lehetne. Hát, ja, van akinek kisebb a szobája. Na nézzük meg, hogy mi a baj ezzel a kocsival. Igen, de nem láttam az indítékot. Sejtettük egyébként, hogy mi volt. Mert ugye a másik lány elmondta, hogy mi történt. De nem tudjuk, hogy milyen, mindegyik robot barátságos-e, vagy együttérzésre méltó, még ezt nem derült ki teljesen számomra, hogy vannak-e ott olyanok, akik csak az egyik vannak, mert nem tudom. Majd ezt még végig kell gondolnom, én most csak így futok a játékkal. Na mi van akkor? Keres menedéket. Hát jó. Ott szembe van valami cucc. Elég jól néz ki ez a havas táj, nem? Lábnyom minden. Angyalkát tud csinálni vajon? Kurva jó, mi? Na, menjünk, megnézzük ezt a cuccot. Na. Eszméletlen, hogy hol tart azért a technológia. Mindig elcsodálkozom, amikor ennyire jó játékokat látok. Írjam be a nevem a lábnyomokkal? Kata. We need to find shelter.
We have to get out of the cold. Looks like it's been abandoned for a while. Huh? There you go. Find anything? No. No place we could spend the night. Remek kis vidám park. This place is falling apart. It's not gonna be easy to find shelter. Mindjárt lesz itt nyugi. Egyet se félje. Safety. Csak be kéne jutni. Na, majd. Jön majd, papa. Jó, de hát ezt még be is kell megcsukni, hülye gyerek. Mert szétrugod az ajtó. I don't think we'll find anything better. Let's settle in for the night. I'll get a fire going. Az szép. Hát tényleg nagyon biztonságosnak néz ki. Itt valami olyasmi történhet majd szerintem a Henkkel. Csak így eszembe jutott most, hogy valahogy elvesztette a gyermekét. És valami közel lesz valami androidhoz. De ez csak az én ötletem. Lehet, hogy ez nincs így. Vagy valakiét. Vagy a feleségét. Hát hol van, nagyon szépen köszönöm neked, amit itt írsz, hogy nincs most jó időszakom az életben, de nem panaszkodom, de jól esik néha egy bruti streamen lazulni, hűlni. Első vagy, akire tényleg fel is iratkoztam, meg is érdemlet, köszönöm szépen. Hát örülök neki, hogyha valaki jól érzi magát, hiszen ezt azért is csináljuk. Meg azért, hogy én jól érezzem magam, de hát ez már egy másik kérdés. De tényleg köszönöm szépen neked. Na beszélgessünk, cica lány, mi van veled? Mostanában el vagy hanyagolva. Kata, ja, nem nézted meg a, nem nézted a fényképet Hank aztán, amíg Hanknél? Valamit néztem. Megnézem, vagy átgondolom, hogy mi is volt az. Maybe I'll find a job. We'll be like them. Like everyone else. As long as we're together. Jó, majd gyere el egy koncertemre mindenképpen. Nagyon jó lesz. Come on. Let's get you to bed.
Hát tudunk olyat is csinálni. Zenés estet, Zugember. Tehát azt írja Zugember, csak itt sokan nem fogják látni majd a... fegyver? Azt írta itt Zugember, hogy majd egy zenés estet csinálhatnánk. Hát, én benne vagyok. Süti felkínálása. Adjunk neki sütit a gyereknek, az jó. There are some cookies left. Would you like some? Ki kér cookie-t? No, I'm not hungry. Cookies. Süti vagy halál? Lehet választani. Olvas, ezt nem akarjuk olvasgatni. Még ott volt valamit, amit nem néztünk meg. Átteszed sub only-ra, és akkor tulajdonképpen belül belépőt lehet rávenni. Egyébként igen. Megnyugtatás. Puszi, kapsz egy puszit, tessék. Kék puszi. Kék véres puszi. Hallott? 9000 mese. Én az egyszarúra szeretnék, az unikarnis. Van olyan, hogy unikarnis? Nem ilyen mesét. Ha lesz zenekarom, akkor az lesz a neve. A következőnek, hogy unikarnis. Boldogtan, félelem, egyedül, egyedül. Dreamed of being like all the other little girls, but deep down, she knew she couldn't. Then, she met a robot who was just as lost as the little girl. So they decided to run away together. To try to find a better life. Na, milyen mesét szövök nektek? Great dangers along the way, but... Még egyszer csak nem találkoztak egy borzasztó, nagy, erős, fekete bőrű droiddal. So they overcame all of them. Akiben a robotlány, hát megmondja őszintén, egy kicsit belezúgott. Óriás, igen. Egy kedves óriása. Mind meghaltok a picsába. Csak tanulság van. Annak akkora USB-je volt. És beledugta az USB-t az én USB foglalatomba. És a rendszerem meg felismerte egyből, csatlakoztunk. Nagyon-nagyon szép mese volt. Kislányom most már aludja szépen. Igen, persze, hogy ne. Mi egy kis sztori, az jobban tetszik, Bibi. Na, mesélek akkor én is neked. Hol volt, hol nem volt? Volt egyszer egy szép nagy fekete ember. Azt rád feküdt, azt összenyomott. Na, aludjál most már, kislányom. És kis droidok születtek. Igen. Vörös Lidérc, köszönöm szépen, befejezte a történetet. Na, elaludt a gyerek. Beszéljük meg, anya, hogy kéne ezt folytatni. Mert elég szar a helyzet, hogy más nem mondjuk, szart vág a kerék.
Ja, hogy nekem kell csinálni. Hát menjünk akkor, ezt beszéljük meg. Samuval. Jó nagy vinyója volt neki. De szép nagy Winchestered van. Édes kis lányom. Yes. She's very brave. Azt hogy tudnánk csatlakozni egymáshoz? Bluetooth vagy... Tervek három érdekel. Do you know what you're going to do when you reach Canada? I haven't really thought about it. I've never been free before. Wireless. Az nagyon szar. But I don't know what it really means. Azt csak nézik egymást, vagy hogy gondoltad, Kata? Rutem múltja három. Do you remember anything from your life? Before Zlatko? No. My model was designed to carry heavy loads. I might have been a longshoreman or a laborer. Who I was doesn't matter anymore. It wasn't really me. Kara, have you ever noticed anything about Alice? Yes, of course. She's a wonderful little girl. I mean, I don't know many little girls, but I think she really is special. Kara! Ja, jönnek a droidok, hey. Ezek gonosz droidok? Ja, zombi droid, basszus. Kérdés. Who are you? What do you want? Leave us alone. Don't be afraid. We don't want to hurt you. Na, azért mondom. We're just like you. Our name is Jerry. A nevünk Jerry. We were working here before the park closed. We didn't mean to frighten you, but sometimes humans come to hurt us, so we wanted to see who was there. What are you doing here? We were looking for shelter for the night. We'll be gone tomorrow. A little girl. We haven't seen one for a long time. Children used to love to come and see us. She looks sad. Hát be van szarva konkrétan, na most töltetek rá. Something to show her. Something fun. She'll love it. Does she want to see? Oh, I don't think she's in... Well, she should follow us then. Azaz. Alice, I don't know if it's a good idea. Békével jöttünk, persze. Elhittük. I don't think you have any choice. Meg kell nézned a Vidám Parkot, kislányom. Azt mondod, hogy szomorú és szép? Ungenin. Egyébként igen. Jó meg van írva. Be our guest! Megyek, aktiválom a körhintát, ti csak maradjatok itt addig. Mert ez... itt vannak 50-en, de nem bírták volna bekapcsolni maguktól. Jaj, de jó. The little one can climb on board. The carousel is about to begin. Ja, kis csikóhal, nézd már. Elolvadok, komolyan. Tedd fel szépen, jaj, úgy. Csodálatos. Ez tényleg szép hola-vola. Én is egy kicsit meghatódtam, elmozsolok egy könycseppet a jobb szemem bal sarkában, amíg forog. És örvendezzünk együtt. Hát nem sok... nem sok játék van ott, az az egy. It's the first time I've seen her smile. She hasn't had much to smile about lately.
Olvasom itt közben, hogy hol-hol érje, bruti szarkazmussal leplezi a meghatottságát. Nem. Nekem is nagyon tetszett. Meg is könnyeztem picit. Ajaj, édesem. Na, srácok, csajok. Nagyon szépen köszönöm a mai nézést. Nincs ezzel baj, bruti, ha sírba fakadsz. Az erős férfiaknak is vannak érzései. Köszönöm, Bibi. Nagyon kedvesek vagytok. Azért a valóságban én befosnék, ha szétfagyott mezitlábos android előugrana, és vidámságot szeretne nekem okozni. Hát igen. Este tiszta folytatjuk? Nem, most nem. Főleg, hogy betörik az ablakokat. A videó kedvéért elbúcsúzok most mindenkitől, folytatni fogjuk-e nem sokára. Fel fog kerülni ugyanígy a YouTube-ra, mint ez is. Sziasztok viszont látásra mindenkinek. Nektek meg természetesen még nem, mert még itt vagytok, csak ezt a videó kedvéért nyomtam el. Itt meg most megállunk, és akkor még beszélgetünk egy pár másodpercet, ha van kedvetek, hogy lehet főmenübe kilépni. Ez egy nagyon szép játék, tehát szarkazmus... Ja, már mennétek? Jó. Szarkazmus ide-oda. Most nem ajánlja fel, a múltkor akart itt nekem, hogy töltsek ki valami tesztet. Most lehet, hogy kitöltöttem volna. Visszajövök, várjatok itt műsorba. Szóval, gyerekek, elég komoly játék, azt kell, hogy mondjam. Amatőr? Na. tényleg kemény, és érdekes minden szempontból. Gyönyörű. Nagyon jól van megcsinálva, nagyon jó a történetvezetés. Nagyon komoly, én harmadjára nézem végig. Hát én nekem meg első, tudod, így meg különösen fantasztikus. Úgyhogy örülök neki, hogy ennyien itt voltatok ma is. Ezt meg kéne tart,